A lényeg a következő. A médiánkon keresztül ahhoz szoktatnak hozzánk, hogy féljünk. Sok dolgot kapunk, amitől féljünk. A környezetünk változik. Új vírusok, új betegségek történnek. Azt mondjuk, hogy nagyon sok rossz ember van a világban. Az időjárás minták megváltoznak, és nagyon rossz dolgok történhetnek a világunkban. Ha a fókuszunk az, ami létrehozza a körülöttünk lévő világot, és erre fókuszálunk, akkor milyen fajta világot teremtünk? De ezt megváltoztathatjuk. Te nagyon-nagyon gyorsan megváltoztathatod. Most az ősi hagyományok azt mondják, hogy te és én a történelem egy fontos pillanatában élünk, ahol megválaszthatjuk, hogy háború vagy béke legyen a jövőnkben. Ezért fontos az olyan nap, mint a mai, mert megtanuljuk a szívünk nyelvét, hogy ezt a döntést meghozzuk. A szívünk nyelvét, hogy ezt a döntést meghozzuk. Tehát feltesszük a kérdést, kik vagyunk? Mi valósággyártók vagyunk. Mindnyájan valósággyártók vagyunk. De a kulcs az az, hogy csak azt gyárthatjuk le, amit a szívünkben hiszünk. Csak azt gyárthatjuk, amit hiszünk. Tehát mindez az új tudományhoz vezet, egy új spiritualitáshoz, ami összeáll a hitünk alapján, ami most megtörténik. Egy nagyon izgalmas időket élünk a tudomány világában ma. Tehát a kérdés az, hogyha a világunk alapja hitünk, ha a világunk alapja hitünk, akkor a kérdés az, hogy te mit hiszel magadról, mit hiszel a világodról. Azt szeretném csinálni, hogy megosztok veletek 3 kísérletet, ami okot ad neked arra, hogy megváltoztasd a hitedet azzal kapcsolatban, hogy ki vagy. 3 kísérlet, tudományos kísérletek, amik arról árulkodnak számunkra, minden kétséget kiszárólag, hogy a hitünk belső tapasztalata változtatja meg a külső világunkat. És gyorsan áttekintjük őket, 3 nagyon gyors kísérletről van szó. Első kísérlet, első számú, Genfben, Svájcban csinálták, a Genfi Egyetemen, 1997. július 25-én. Arról számoltak be, hogy több mint 3400 újságíró, oktató, tudós és mérnök több mint 40 országból, nagyon-nagyon híres kísérlet. Mit csináltak? Fogtak egy részecskét, egy fényrészecskét, egy fotont, és 2 azonos fotonra volt szükségük, úgyhogy fogták az egy részecskét, és ketté vágták. Most már van egy foton 1-es, meg foton 2-es. Egy különleges gépbe rakták őket, ami megfogta a fotonokat, és különválasztotta őket 20 kilométerre. 10 kilométer erre, 10 kilométer arra. És miután különváltak, elkezdték a kísérletet. Tehát itt volt a 2 foton, és kilőjük őket, 20 kilométer egymástól, bum! Na most, ez a részecske 20 kilométerre van attól a részecskétől, és azt találták, hogy bármit is csinálnak az egyik részecskével itt, a másik részecske úgy viselkedik, mintha még mindig összeköttetésben állna, attól függetlenül, hogy 20 kilométerre van tőle. A részecske úgy viselkedik, mintha összeköttetésben állna, attól függetlenül, hogy 20 kilométerre van tőle. És a kérdés az, hogy miért? Ha fogsz 2 részecskét, és különválasztod őket, akkor miért viselkednek úgy, mintha még mindig összetartoznának? Ez nagyon fontos számodra és számomra. Mert a jelenséget összefonódottságnak hívják. Összefonódottságnak hívják. Tehát ez az első kísérlet. A kísérlet az, és arra kérlek csak, hogy arra emlékezz ebből a kísérletből, hogy mihelyest a részecskéket fizikálisan szétválasztják, annak ellenére, hogy már nincsenek fizikálisan együtt, az energia az még mindig összeköt. Érthető? Most a következő miatt fontos ez.
Ezért fontos kísérlet ez, mert a tudósok elmondják nekünk, hogyha vissza tudnánk menni az időben, az egész világegyetemünk kezdetéig, akkor volt idő, amikor minden össze volt kapcsolódva. A mai világegyetem nagyon sok fényév átmérőben. De hogyha az összes anyagrésecskét az egész világegyetemben össze tudnád hozni, akkor volt idő, amikor minden össze volt kapcsolódva. Ezek a nyilak, ez a Hubble űrteleszkópontról készült, azt hisszük, hogy ez pontosan a közepe a világegyetemnek. A Bing nagy robbanás, ahol minden kezdődött. Ha vissza tudnánk menni ahhoz az időhöz, ha vissza tudnánk menni a nagy robbanáshoz, akkor hogy néznek ki világegyetem? Réges-régen, messze-messze. Hogy néznek ki a világegyetem? Hadd mondjam ezt még egyszer. Réges-régen, messze-messze. Hogy néznek ki a világegyetem? Valaki azt mondja, hogy egy kis labdához hasonlítana. Itt, pontosan itt. Látod ezt itt? Ha vissza tudnál menni, réges-régen, a tudósok azt mondják, hogy a világegyetem, az egész világegyetem, ha az összes anyagot össze tudnád hozni, és kiszedni belőle az összes üres teret, akkor az egész világegyetemnek a mérete egy zöldborsó szem lenne, és minden össze lenne kapcsolódva. A tudósok azt mondják, hogy abban az időben minden nagyon össze volt sűrítve, és a világegyetem hőmérséklete körülbelül 18 milliárd millió Fahrenheit fok volt, és azt mondtam, ugyan már tudósok, honnan tudhatjuk ezt biztosan? Oké, ezt nem tudjuk biztosan, de forró volt. Nagyon-nagyon forró volt. Oké? Tehát tudjuk, hogy réges-régen a világegyetem forró volt. És aztán elkezdett kitágulni, és folyamatosan tágul ma is. A lényeg a következő. A lényeg az, hogy a kísérlet azt mutatja, hogy ha egyszer egy részecske fizikálisan össze van kapcsolva, és aztán fizikálisan ketté van választva, akkor az energia még mindig összeköt. Ez volt a kísérlet. A tudósok azt mondják nekünk most, hogy a világegyetem egyszer fizikálisan össze volt kapcsolódva, és most szétvált, de az energia még összeköt. És ez az oka annak, hogy te és én, és minden, az még mindig össze van fonódva. Érthető? Segít ez? Megérteni? Hát számomra ez érthető. Tudósnak, mint nekem tudósnak meg kell ezt értenem. Azt a pillanatot, amikor minden össze volt kapcsolódva, ősrobbanás szingularitásnak hívják, van erre egy kifejezés. Tehát a kérdés az, hogy még mindig összeköttetésben állunk. Az biztos, nagyon-nagyon is összeköttetésben állunk, és ez volt az első kísérlet. Ez egy könnyű kísérlet volt, igaz? Csináljunk egy másikat. Második kísérlet. Vladimir Poponin, orosz kutató végezte 1992-ben. Vladimir Poponin fogott egy üvegcsövet, az összes levegőt kiszívta belőle, vákuumot hozott létre, így hívjuk, feltételezve, hogy az üvegcső üres, de nem üres. Tudjuk, hogy van valami abban a csőben, és ti már szakértői vagytok annak, hogy mi van a csőben, mert ami a csőben van, azt fotonnak hívjuk. Fényrészecskék, kis részecskék, fotonok vannak abban a csőben. És a tudósok megmérték, hogy hol vannak a fotonok. Oda vannak-e ragadva az oldalára, az alján, egy csomóban vannak. Hol vannak a fotonok? És a következőt találták. A kísérlet első része, hogy azt találták, hogy amikor megmérték őket, akkor teljesen véletlenszerűen fordultak elő, hogy a fotonok mindenhol ott voltak. Véletlenszerűen. Nincs meglepetés, minden rendben van. A kísérlet első része ez. Úgyhogy eddig mindenki boldog. A tudomány
Rendben van eddig. Na most, nézd meg, mit csináltak. Fogtak egy kis emberi DNS-t, és az emberi DNS-t belerakták a fotonok közé, és feltették a következő kérdést. Ez egy nagyon erőteljes kérdés, barátaim. Azt kérdezték, milyen hatással van az emberi DNS-nek a fotonokra. De igazából azt kérdezik, hogy milyen hatással van az a dolog, amiből a te tested készül, arra a dologra, amiből ez a világ készül. Ez egy nagyon erőteljes kérdés. Érthető? Jó volt a tolmácsolás? Tehát az a kérdés, hogy az emberi test anyaga milyen hatással bírunk a fizikai világunkra. A hagyományos tudományban semmi nem támasztja alá ezt a hatást. A hagyományos tudományban nekünk azt tanították, hogy nincs hatás. De nem ezt bizonyították ezek a kísérletek. Ezt figyeld, fogták az emberi DNS-t, belerakták a fotonokhoz, és a fotonok fölvették a DNS alakját, elrendezésüket tekintve a fotonok fizikálisan megváltoztak. A fotonok mozogtak a DNS jelenlétében. Az a dolog, amiből a világunk áll, megváltozott annak a dolognak a jelenlétében, amiből a mi testünk áll. Ez egy erőteljes kísérlet. Először mutatták ezt be laboratóriumban. Azt, hogy a te tested változtatja meg a te világodat. Aztán azt mondták, mi történik akkor, hogyha kivesszük a DNS-t? Mi történik a fotonokkal? És ami történt, arra nem voltak felkészülve. Mert amikor kivették a fotonokat, amikor kivették a DNS-t, a fotonok úgy viselkedtek, mintha a DNS még mindig ott lett volna, mintha még mindig össze lennének kötődve. A kérdés az, hogy miért? A hagyományos tudomány szerint semmi nem magyarázza ezt, de az új tudomány szerint igen, ezt hívják DNS fantom effektusnak. Hogyha Google-be beütnéd, akkor kikutathatnád, és minden ilyen referenciát megtalálsz a honlapomon, tehát ezeket nem kell leírnod. Második számú kísérlet. Csak azt bizonyítom, hogy a DNS hatással van a fizikai világunkra. Az a dolog, amiből te összeállsz, hatással van a fizikai világra. Még egy gyors kísérlet, aztán mehetünk a mosdóba. Későn kezdtünk. Oké. Második számú kísérlet. Ezt a jelentést 1993-ban adta ki az a szervezet, amit úgy hívnak, hogy Heart Math Institute. Heart Math Institute intézet. Később még fogunk róluk beszélni, és kimutatták a következőt. Heart Math kimutatta, hogy minden egyes emberi szív körül van egy energiamező, amit mérhetünk, és így néz ki. Ez körülbelül 1,5 és 2,5 méter átmérőjű. Ez a mező, ez ott van. És megkérdeztem a tudósoktól, hogy ha ez a mező ott van minden egyes emberi szív körül, és annyira erőteljes, akkor miért érne véget 2-3 méternél? Azt mondták, aha, a berendezéseinknek ez volt a határa. A természetben az emberi szív körülötti mező sok-sok mérföldre kiterjed attól a ponttól, ahol valójában a szíved van. Tehát körülbelül 1000 ember van ebben a teremben, és hogyha te 2-3 méteren belül vagy egy másik személyhez képest, és te az úgy vagy, akkor 1000 szív van egy mezőn belül. Egy szívmezőn belül. És az a mező annyira valós, hogy
meg fogjuk mérni, és használni fogjuk ebéd után. Valójában meg tudjuk mérni ezt a mezőt, és használni fogjuk ebéd után, és ahogy megváltoztatod azt, ahogy érzed a szívedben, akkor látni fogod, hogy ez a mező ebben a teremben hogyan változik a képernyőn, és ezt fogjuk csinálni ma délután. Tehát tudják, hogy ez a mező itt van. A kérdés, amit feltettek, az az, hogy milyen hatása van a mi szívünknek a DNS-re, a testünk DNS-ére. Mindnyájatok ismeri a DNS 2-ös helix struktúráját. Azt találták a tudósok, hogy néhány érzelem ellazítja a hélixet, néhány érzelem pedig összehúzza ezt a hélixet, megfeszíti. Amikor a DNS el van lazulva, akkor te egészséges vagy, erős az immunrendszered, a DHEA szintjeid magasak, és amikor a DNS feszes, akkor annak az immunrendszered látja kárát. A DHEA szintjeid alacsonyak. Tehát a következő a kísérlet. Felteszik a kérdést, hogy mi történik akkor, ha megváltoztatjuk az érzéseinket a szívünkben, milyen hatással bír az a DNS-re, és a következő kísérlet. Azt találták, hogy pozitív érzelmek jelenlétében, mint a hála, a nagyrabecsülés, a szeretet, együttérzés, minden olyan dolog, amit pozitív érzelemnek gondolsz, nézd meg a DNS-t. Ellazította egy életet megerősítő módon. Viszont a harag, irigység, gyűlölet, düh, frusztráció jelenlétében a DNS összehúzódott, feszes lett, és nem tettek más az emberek, mint volt egy érzésük, és megváltoztatták a DNS-t a testükben. Ez a tulajdonképpeni kutatási jelentés. Nézd meg a szavakat! A személyeket arra képeztük, hogy mély szeretet és nagyrabecsülés érzésekkor szándékosan meg tudták változtatni a DNS-ük alakját, és nem volt semmi más, csak az, hogy volt egy érzésük, és a megfelelő érzéssel és a megfelelő hittel a szívükben megváltoztatták a DNS-üket a testükben, megváltoztatták az immunrendszerüket, a hormon szintjüket, a DHEA szintjüket, megváltoztatták az életüket. A tanulmány így folytatja. Azt mondja, hogy az emberi érzelem olyan hatásokat kelt, ami cáfolja a hagyományos törvényeket, cáfolja a fizika hagyományos törvényeit a térrel és az idővel kapcsolatban. Mit jelent ez? Nagyon egyszerűen azt jelenti, hogy te és én tudunk a testünkben olyan érzést kelteni, hogy amikor ez az érzésünk van, akkor már nem vagyunk tovább korlátozva a fizikai törvényei által, ahogy ezeket a törvényeket ma ismerjük. Lehet, hogy néhány törvény által igen, de nem azok a törvények által. Tovább nem vagyunk a biológia törvényei által korlátozva, hogy ezeket a törvényeket ma ismerjük. És semmi mást nem teszünk, csak az, hogy létrehoztunk egy érzést a testünkben. Semmi más nem teszünk. Te ekkora hatalommal rendelkezel. Mi a lényeg ezeknek a felfedezéseknek? Elsőként az érzelem megváltoztatja a test DNS-ét. Ezt láttátok? Az érzelem megváltoztatja a DNS-t. A DNS megváltoztatja a világ anyagát, a DNS megváltoztatja a fotonokat, amiből a világunk készült, ezeket a dolgokat. Ha kiveszed a középső részt, akkor azt mondjuk, hogy az érzelem, azt állítjuk, hogy az érzelem megváltoztatta az anyagot. És láttátok a kísérletet, ami az elmédnek ez bizonyíték. Amikor a szívednek hála és nagyrabecsülés érzései vannak, akkor az megváltoztatja a DNS-t, és a DNS megváltoztatja a világ dolgait. És amikor a szívben harag, gyűlölet, irigység, düh van, akkor a DNS-t egy más módon változtatja meg, és hatással van a világunkra. Ezek azok a kísérletek, amik bizonyítják számunkra azt, amit az ősi hagyományok mindig is állítottak, hogy neked a testedben olyan hatalom van, ami
befolyással van a körülötted, a testeden kívül lévő világra. Le akartam tudni a technikai dolgokat a nap korai szakaszában, első dologként reggel, és egy picit fogunk még erről beszélni a szünet után, aztán bemegyünk a tibeti monostorokba, és Egyiptomba, és ránézünk az ősi iratokra, és meglátjuk, hogy ezt a belső technológiát hogyan alkalmazzák a való világban. Tehát most szeretném veletek megosztani azt a videót, ami arról szól, amiről sok ember azt gondolja, hogy egy csoda. De ez csak ez addig csoda, amíg meg nem értjük a tudományt, és azután már nem egy csoda lesz, hanem technológiává válik. Egy erőteljes belső technológiává. Tehát a film, ezt a filmet egy gyógyszermentes kórházban készítették, Beijingben, Kínában, egy gyógyszermentes kórházban, nincs benne gyógyszer. Tetszik nekem ez a kórház. Ez a film egy nőről szól, akit egy rákkal diagnosztizáltak a húgyhólyagjában. 7,5 centi átmérőjű daganat a húgyhólyagjában. És a nyugati orvosok azt mondják, nem tudunk csinálni semmit, nem tudunk segíteni rajtad. Úgyhogy ez a hölgy elment egy kínai klinikára, ahol máshogy gondolkoznak, és alkalmazták azt a technológiát az ősi bölcsesség szerint, ami ugyanaz, mint az a tudomány, amit most láttunk. Tehát a következőt fogod látni. Van 3 terapeuta, 3 ember, akit arra képeztek, hogy a megfelelő érzést érezze, a pontos, helyes érzést a szívükben, és létrehoznak egy olyan érzést, minthogyha a nő már meg lenne gyógyulva. Létrehoznak egy olyan érzést, mintha a hölgy már meg lenne gyógyítva, és bele fogunk tekinteni a testébe egy ultrahangon keresztül, bele tudunk tekinteni a testébe, és végig tudjuk nézni azt, hogy a rák hogyan tűnik el 3 perc alatt. Annak a nyelvnek a jelenlétében, ami gyógyít. Tehát azt fogod látni, hogy egy hölgy ébren van, tudatánál van, nem kapott érzéstelenítőt, hisz a folyamatban, hisz abban, ami történik. És van 3 terapeuta, akit arra képeztek, hogy létrehozzák azt az érzést az ő testükben, a saját testükben, hogy mintha már a hölgy meg lenne gyógyítva. És aztán a számítógép képernyőjén látni fogunk 2 képet. Az egyik képet a gyógyítás előttről készült, és a második kép az valós idejű, tehát látjuk a gyógyítás folyamatát. És miközben a gyógyulás történik, hallani fogjátok a terapeutákat, ahogy egy szót kántálnak. És akarom, hogy tudjátok, hogy nincsen csoda a szavakban. Bármilyen szó lehet. De ez az a szó, amit ők választottak, ami megerősíti és tájékoztatásul adja számukra az érzést. Tehát megállapodtak abban, hogy ez a szó, ami létrehozza számukra az érzést. De csak szeretném, hogy tudjátok, hogy bármilyen szó lehet ez. Tehát ezt most elmagyarázom, és még egyszer el fogom magyarázni, ahogy végignézzük a filmet. Tehát hangot le. A gyógyítása egy 7,5 cm átmérőjű hólyag daganatnak egy olyan hölgy testében, akit a nyugati orvostudomány normái szerint nem műthetőnek diagnosztizáltak. Tehát a dokumentumfilm egy olyan hölgyről szól, aki egy kórházszobában fekszik, teljesen ébren van, teljesen tudatánál van, hisz a folyamatban, ami meg fog történni, előtte ott van egy ultrahang technikus, aki ultrahanggal vizsgálja a hölgy a hasát, és láthatjuk a
az osztott képernyőn, és a képernyő bal oldalán csinálnak egy pillanatképet, egy kimerevítést az időpillanatban, referenciaként, hogy abban az adott pillanatban tudjuk, hogy mi volt a hölgy állapota. És a jobb oldalán a képernyőnek valós időben figyelhetjük, ahogy 3 terapeuta mögötte állva, az ő testével lévő energiával, és az ő saját testükben lévő érzéssel dolgozva, és elkezdenek kántálni egy olyan szót, amiben egyetértettek, ami megerősíti bennük azt az érzést, hogy a hölgy már meggyógyult. Alapvetően azt kántálják, hogy már meggyógyult, már kész. És ahogy elkezdik ezt az érzést érezni, és mondani ezeket a szavakat, a képernyőn valós időben figyelhetjük, ahogy ez a rákos daganat kevesebb, mint 3 perc alatt eltűnik valós időben. Ez nem olyan, mint egy gyorsított felvétel, amit dokumentumfilmekben szoktunk látni, hogy egy rózsa kinyílik 30 másodperc alatt, aminek normálisan több nap kell. Ez szó szerint kevesebb, mint 3 perc alatt megtörténik, és a testre reagált a terapeuták érzéseire, akiket kiképeztek azokra a típusú érzésekre, amik bennük voltak. Oké, ez 2 perc, 42 másodperc. 2 perc, 42 másodperc. Ez a bal oldalon a referencia daganat, a jobb oldalon a daganat eltűnt. A nyugati tudományokban, a modern tudományokban ez nem történhet meg, ez csoda, mert nem értik meg azt a mezőt, ami mindent összeköt, és nem értik meg azt a nyelvet, ami beszél ahhoz a mezőhöz. De mihelyest megértjük, hogy ez már nem csoda, hanem ez technológia, a szó, amit használnak, wassa, laza fordításban azt jelenti, hogy már megtörtént, már kész. Az ő elméjükben és a szívükben egy olyan helyről jönnek, ahol már a gyógyítás megtörtént. Nem, hogy az majd meg fog történni, és nem, hogy az majd mindjárt megtörténik, vagy hogy ez egy lassú, hosszú történés, hanem ez már megtörtént. És ez fontos, mert az energiamező, amit át fogunk beszélni, az egy tükör. Egy tükör visszatükrözi az érzésünket arról, amit a jelen pillanatban megélünk. Tehát a hitünk az, hogy a gyógyulásunk meg fog történni, vagy a mi tökéletes párkapcsolatunk valamelyik nap megérkezik hozzánk, vagy a gazdagságunk a bankban valamelyik nap meg fog történni, akkor a mező folyamatosan valamelyik napot fogja visszatükrözni, mert az nyitott végű, nincsen eredménye, nincs konklúzió. Ez egy nagyon tiszta és nagyon erőteljes megértése annak, hogy ez a mező hogyan működik. Ez a mező, amit meg fogunk beszélni, a isteni mátrix, az visszatükrözi a mostot, nem a múltat, nem a jövőt, hanem ezt a pillanatot. Tehát amit választunk, hogy mit élünk meg az életünkben, először azt éreznünk kell a szívünkben, mintha az már megtörtént volna. És ezeket a szavakat mondom most, és látni fogod ebéd után a monostorokban. Látni fogod az alkalmazását az őslakos, benszülött és régi technológiákban. Így teremtenek ők esőt, így teremtenek ők gyógyulást. És ezt azért akartam megmutatni nektek ebéd előtt, mert sokat fogsz ezen gondolkodni, ha még ezt nem láttad soha, mert ez egy olyan dolog, ami állandóan megtörténik a világ ezen részében. Ez nem egy egyszeri gyógyulás, hanem ezt állandóan csinálják. Amikor ezt a nyugati tudósok látják, akkor számukra ennek semmi értelme nincs, mert a nyugati tudomány azt állítja, hogy a mi hitünk és az érzéseink és az érzelmeinknek semmi hatása nincs a testünk kívüli világra, és tudjuk, hogy ez nem igaz. A kísérletek, amiket megmutattunk a szünet előtt, a 3 kísérlet azt bizonyította, hogy az emberi DNS-nek
közvetlen hatása van a fizikai világunkra. Egyszer, másodszorban megbizonyították, hogy az emberi érzelem megváltoztatja a DNS-t, ami megváltoztatja a fizikai világunkat. És ez azért történik meg, mert van egy mező, ami mindent összeköt. A kísérletek arra utalnak, hogy Max Planck mátrixa, ez a mátrix, ez az a csatorna, ami szállítja. Ez az a híd, ami szállítja a belső élményeinket a külső világba. Na most az elképzelés, hogy minden összeköttetésben áll, az egy nagyon régi elképzelés. Még a tudományban is, a késői 1800-as években volt egy hit, hogy van egy láthatatlan energiaháló, amit mindent összeköt. Az 1800-as években, és a tudósok nagyon forró vitákban voltak, nagyon ellentmondatos vitákat folytattak, hogy létezik-e ez a mező, vagy nem. Volt egy nagyon híres kísérlet, amit csináltak, hogy meghatározzák, hogy ez a mező, az éter mező valójában létezik-e. 1887-ben Michelson-Morley kísérlet megtörtént, aminek az volt a célja, hogy véget vessen a vitának, hogy most ez a mező akkor létezik, vagy akkor nem létezik. Véleményem szerint egy nagyon jó kísérlet volt, azonban nagyon rosszul értelmezték. Hadd mutassak erre egy példát, hogy hogyan működött ez a kísérlet. Ha most mi mindnyájan kisétálnánk az épület parkolójába odakint, ne csináld meg, de ha mi mindnyájan ezt megcsinálnánk, és abban a pillanatban, amikor kint vagyunk, megnedvesítjük az ujjainkat, és fejünk fölé tartjuk, és abban a pillanatban, amikor ezt megcsináljuk, ha úgy érezzük, hogy egyáltalán nem fúj a szél az ujjunknál, és azt a következtetést vonjuk le, hogy nincs levegő. Ez megegyezne azzal a kísérlettel. Mi tudjuk, csak azért, mert nincsen szél, attól még lehet levegő, igaz? Csak azért, mert ők úgy érezték ebben a kísérletben, hogy a mező nem mozgott, az nem azt jelenti, hogy a mező nincs ott. De ez volt a konklúzió több mint 100 évvel ezelőtt. A modern tudomány csinált egy kísérletet, és a kísérlet értelmezése alapján, a Michelson-Morley kísérlet alapján azt hitték, hogy nincs semmi az üres térben, hogy minden különálló minden mástól, hogy ami egy helyen történik, annak semmilyen hatása nincs arra, ami valahol máshol történik. Ez volt a hit. Ezt hitték több mint 100 éven át. A tudományunk egy olyan hitre alapozódott, ami nem helyes, helytelen. Na most ez nagyon érdekes, hogy 100 évvel később, 1986-ban az Egyesült Államok légi ereje megismételte azt a kísérletet. 1986-ban az Amerikai Egyesült Államok légiereje megismételte a Michelson-Morley kísérletet, és nyilvánosságra hozták az eredményeket. Egy nagyon tekintélyes magazinban, egy tudományos magazinban, a Nature-ben. Azt találták, hogy megismételték a kísérletet jó berendezésekkel, sokkal jobb berendezésekkel. A lényeg, hogy a mező létezik. Úgy találták, hogy a mező igenis ott van. Ez megjelent 1986. augusztusában a Nature magazinban, 332-es kötetében. Azt mondták, hogy a mező ott van. Nem csak, hogy ott van a mező, hanem pontosan úgy lehetett kimérni, ahogy Michelson és Morley 100 évvel ezelőtt megjósolták. Egyszerűen csak nem volt meg a berendezésük, hogy ezt megtegyék. Na most miért nem tudunk mi erről? Ez
minden jelentős magazin és újságcikk főcímlapján kellett volna legyen. Ott kellett volna legyen vezető hírként a CNN vagy a Sky News-ban. De ez mindent megváltoztat a tudósok számára, mert a tankönyvek mind azt állítják, hogy nincs ott a mező. Teljes karriereket arra alapoztak, hogy nincs ott a mező. És most ott van a mező. És a tudósok azt mondják, hogy oké, itt van a mező, mit csinálunk vele? Mit csinálunk ezzel a mezővel? Tehát a mező most annyira új, hogy újra felfedezték, most már mindenki más nevet ad neki. Sok-sok nevet adnak ugyanannak a mezőnek. Néhányan nagyon technikai néven hívják, kvantum hologram, néhányan úgy hívják, hogy egyszerűen csak mező. Egy kollégám, egy barátom, egy hajdani Apollo asztronauta, Edgar Mitchell, amikor ő az űrben volt egy ébredése, amikor a hold sötét oldala mögött volt, teljesen elszigetelve minden kommunikációtól a Földdel kapcsolatban. Sötét volt, hideg volt, nem volt kommunikáció a Földdel, egészen addig, amíg az icipici űrhajójuk elő nem jött a hold sötét oldala mögül, és azok az asztronauták csak remélni tudták, hogy a NASA minden mérnöke nagyon jó munkát végzett az űrhajókon, hogy onnan a másik oldalról elő tudnak jönni. És amikor ez megtörtént, akkor Edgar Mitchell ránézett a mi icipici kék bolygónkra, ahogy ott függeszkedik a tér sötétségében. Valami megváltozott benne, máshogy érezte magát az életével, a világával kapcsolatban. És most már az életét, mióta visszajött azokról a küldetésekről, az életét annak szentelte, hogy a tudatosságot tanulmányozza, és alapított egy szervezetet, a Noetic Sciences intézményt, ismeretelméleti tudományok intézményét. És az ismeretelméleti tudományok intézményének küldetése része, hogy megértsük azt a mezőt, ami mindent összeköt. És ők egyszerűen csak mezőnek hívják. Edgar Mitchell a természet elméjének hívja. Stephen Hawking, a fizikus, Isten elmének hívja. Max Planck a mátrixnak hívta, és mi most az isteni mátrixnak hívjuk. Ez mindegyik elnevezése ugyanannak a mezőnek. Meg akartam ezt osztani veletek. Akartam, hogy tudjátok, hogy ott van ez a mező, és ez valós. És meg fogjátok látni, hogy mennyire valós is ez a mező. A tudósok vizualizálták, mivel nem láthatták ezt a mezőt, elképzelték, hogy úgy néz neki, mint sok szál. Tehát elképzelték, hogy úgy néz neki, mint sok energiaszál, ha láthatnánk. De a tudósok nem láthatták egészen mostanáig. Nemzeti Légügyi és űrhajózási igazgatóság, a NASA építette egy műholdat, és mély űrbe küldte azzal a céllal, hogy megmérjen olyan mezőket, amiket saját szemünkkel nem láthatunk. Chandrának hívják. S-H-A-N-D-R-A, csillagvizsgáló. Nemrég a Chandra csillagvizsgáló olyan információkat küldött vissza, amit számítógépeken modelleztek, és arról árulkodik, hogy amiről azt hittük, hogy üres világűr, az nem üres. Nincs üres űr. 1999-ben az asztrofizikusok fogták az adatot a Chandra csillagvizsgálóból, és lefutatták a számítógépen, hogy a számítógép megmutathassa nekik, hogy mi van az űr ürességében. Oké. A következő kép a Chandra csillagvizsgáló képe, hogy megmutassa, mi az, ami van az űr ürességében. Oké. És így néz ki. Az a fényes folt, amit ott középen látsz, az a mi
világegyetemünknek a közepe, és valahol mi itt vagyunk. Ezek az energia minták, amiket a csupasz szemünk nem láthat, de a szenzorok észlelték a mély űrben, mutatva, hogy vannak energiaszálak, amik mindent összekötnek. Nincsen üres űr. Hát nem egy csodálatos kép, ez egy erőteljes kép. Én úgy gondolom, ez az isteni mátrix. Oké. Na most, ez a kép, mit gondoltok, mi ez? Csak tippeljetek. Tippeljetek, hogy mi lehet ez a kép. És kicsiben gondolkozzatok. Pontosan, valaki kimondta, igen, ezek a te agyadban lévő energiaszálak, ezek az ideg hálózatok az emberi agyban nagyon hasonlítanak a mátrix szálaihoz a világegyetemben. Ezt nézzétek meg, ezek a neuronok az emberi agyban. Itt pedig az üres űr szálai, mély űrből, és eszembe jut erről, hogy ami fent, az lent, nagyon hasonlítanak. És a kérdés, amit a tudósok most feltesznek, hogy mi kommunikálunk ezekkel az energiamezőkkel, ezeken az energiamezőkön keresztül. És pontosan ez az, amit látunk. Pontosan ez az, amit látunk. Úgy gondolom, ezek nagyon erőteljes képek. Az én tudomásom szerint ez az első eset, hogy láthatjuk azt az energiát, amiről azt hisszük, hogy üres űr, és tudjuk, hogy ez nem üres. Amint fent, úgy lent. És ez az energiamező, az isteni mátrix. Tudjuk, hogy több funkciója van annál, mint hogy egyszerűen csak mindent összeköt. Ez egy tartálya az egész világegyetemnek. Az isteni mátrix egy olyan tartály, ami az egész világegyetemünket tartalmazza. Ez az első, másodszorban pedig egy híd a te belső és külső világod között. Ezért van az, hogy a gondolataidnak, érzéseidnek, érzelmeidnek, hitvilágodnak, imáidnak belül hatásai vannak a testeden kívüli világra, és harmadsorban pedig egy tükör, ez a mező tükrözi a körülöttünk lévő világban azt, amit a bennünk lévő világban teremtünk. És ez volt az oka annak, hogy szerettem volna megnézzétek a rákdagarat gyógyítását, mert láttátok a saját szemeitekkel, láttátok a fizikai világ megváltozását, de senki nem ért hozzá a dagarathoz. Nem volt fizikai behatolás. Láttátok, hogy a fizikai világ megváltozott egy nem fizikai élmény hatására. A terapeuták hitének hatására. Tehát ahhoz, hogy a hatalmat, az erőt felszabadítsuk ennek az isteni mátrixnak az életünkben, először is meg kell, hogy értsük, hogy hogy működik, és ezt most csináljuk. Másodszorban pedig meg kell tanuljuk beszélni a nyelvet, meg kell tanuljuk beszélni azt az érzelmet, amit ez a mező használ, és erről szól a mai nap. Tehát van egy kérdésem, vissza fogok térni egy kísérletre a szünet előttre, amikor nekünk volt két fény részecskénk, két fotonunk, 20 kilométerre elkülönítve egymástól, innen ide 20 kilométerre, és a kérdés az, amikor az egyik fotonnal történt valami, a másik úgy viselkedett, minthogyha ugyanaz történne vele is, attól függetlenül, hogy nem voltak összekapcsolódva. Például, ha ez a foton arra lenne kényszerítve, hogy a vörös utat válassza, akkor a másik foton is mindig a vörös utat választaná. Ha ezt a fotont arra kényszerítenénk, hogy a kék utat válassza, a másik is a kék utat választaná. Ha ezt a fotont arra kényszerítenénk, hogy egyik irányba forogjon, vagy a töltéssel meg lenne változtatva, akkor a másik fotonnal is mindig ugyanez történne. És a kérdés az, hogy miért? Már majdnem megvan
minden információtok ehhez, hogy ezt megmagyarázzátok. Még egy utolsó alkotóelem. A részecskékről azt állítjuk, hogy össze vannak fonódva, és azt is állítjuk, hogy egy olyan mezőben vannak, ami holografikus. Hányan hallottatok már a hologramról? Hányan tudjátok, hogy mi ez a hologram? Hányan tudjátok, hogy mi az? Oké, hadd adjak erre egy példát, ez egy nagyon-nagyon erőteljes alapelv, a holografikus alapelv. A természet így hoz létre elképesztő változást nagyon-nagyon gyorsan. A holografikus alapelv az, ahogyan a természet nagy rendszerekben hoz változásokat létre nagyon-nagyon gyorsan. Hadd adjak erre egy példát. Néhány évvel ezelőtt előállítottak egy könyvjelzőt az egész világon, egy fényes kis fóliacsik, amin volt egy kép a könyvjelzőn, és hogyha a képet fényre fordítottad, akkor életre kelt a kép. Ezt hívják hologramnak. Jézus képe, Mária, anya, egy piramis, egy virág, ahogy kinyílik. Láttátok ezeket évekkel ezelőtt? Pár évvel ezelőtt? Ezeket hologramoknak hívják. Na most, csinálhatsz egy kísérletet vele, hogyha van ilyen könyvjelződ, akkor csinálhatsz egy kísérletet, de csak egyszer csinálhatod ezt meg, mert akkor a könyvjelződet a folyamat közben tönkreteszed, és a következőt tudod megtenni. Ha van egy ilyen könyvjelződ, akkor foghatsz egy ollót, és a holografikus könyvjelződet több részre felvághatod, és foghatod a legkisebb részt, egy pici-pici darabját, egy mikroszkóp alá rakhatod, és azt is félbevághatod egy nagyon éles pengével még egyszer, és azt a pici darabot, azt a pici szemecskét annak a könyvjelzőnek nagyítás alatt láthatod, hogy az egész kép ott lesz azon a darabon. Ott lesz az egész kép, mert ez egy hologram. Egy hologram. A hologram definíciója az, hogy a mintázat minden töredéke tükrözi, tartalmazza az egész mintázatot. Minden töredéke. Teljesen mindegy, hogy milyen kicsi a teljes mintázat tükröződése. Mert ez fontos, mert azt mondjuk, hogy te és én holografikusak vagyunk, a világegyetem, és az egész világegyetem bennünk él, és minden egyes sejtedben a testben, az egész világegyetem ott él minden egyes sejtjében a testednek. Itt egy példa. Ha ez az egész világegyetem itt van, és elfelezzük, és most ezt fogjuk, és ezt is elfelezzük megint. Most már a világegyetem 4 részben van, mivel ez egy hologram, minden egyes töredék tartalmazza az egész képet. Érthető? Értitek? Hátul is értik? Oké, igen. Mert ez nagyon fontos, ha ez érthető, ha minden egyes töredék tartalmazza az egész képet, teljesen mindegy, milyen kicsi is, akkor mi történik akkor, ha a mintázat egyik részében változtatunk? Mi történik akkor, hogyha változtatunk a hologram egy helyén? Ha minden töredék tükrözi az összes többi töredéket. És ha az egyik helyen változtatsz, akkor hol látod a változást? Mindenhol. Pontosan. És így van az, hogy te és én nagyon gyorsan változásokat hozhatunk ebben a világban, ha értjük a nyelvet, mert mi holografikusak vagyunk. Mi a világegyetem ennek a világának a mintázatai vagyunk. Ha azzal a nyelvvel, amit az isteni mátrix értelmez,
a mi szívünkben a békét választjuk, akkor a békének meg kell történnie. Ha a testünkben gyógyulást választjuk, ha az életünkben az örömöt választjuk, ha barátaink iránti együttérzést választjuk, amikor ezt a választást meghozzuk, a szívünk nyelvével, nem az elménk nyelvével, a szívünk nyelvével, akkor annak meg kell történnie. Oké? Tehát ez érthető eddig? Oké, mert akkor felteszek nektek egy kérdést, és ez egy trükkös kérdés. Nézzük meg a kísérleteinket ismét. A tudósok azt találták, hogy amikor az egyik fotont megzavarták, akkor a másik foton úgy viselkedett, mintha azzal is megtörtént volna ez. Tehát a kérdés az, hogy hogyan került az információ ettől a fotontól a másik fotonig olyan gyorsan. Néha ezzel a fotonnal már akkor elkezdett történni valami, mielőtt a másikkal elkezdhetett volna. És a tudósok azt kérdik, hogy ez hogyan történhet meg. A hagyományos bölcsesség szerint valahogyan ez a foton, ez a fény részecske információt közvetít ide, mint a rádióhullám, vagy az elektromosság. A probléma az, hogy az információ túl gyorsan utazik. Gyorsabban utazik a fény sebességénél. És a fizikai törvények szerint ez nem történhet meg. Tehát a kérdés az, hogy hogyan került az információ innen ide. És ez egy trükkös kérdés. Mi a válasz? Oké. Hogyan került az információ innen oda? Vagy egyáltalán oda került? És a válasz az, hogy az információnak nem kellett utaznia. Igen, az információ nem utazik onnan oda, már ott van, az információ már ott van, mert része a hologramnak. Emlékeztek, mi történik a hologramban? Ami egy helyen megtörténik, mindenhol megtörténik. Az információ már ott van. Tehát ez az, amiért, amikor ezzel a fotonnal történik valami, akkor úgy tűnik, mintha a másikkal is ugyanaz történne, mert még mindig összeköttetésben állnak a hologramban. Ez nagyon fontos neked és nekem, és ezért van az, hogy a te imáid nagyon fontosak. Ezért van az, hogy az imádat elküldheted egy szerettednek az iraki harcmezőre, vagy Afrikába, vagy Amerikába, a világ másik oldalára, vagy a szomszédba, a másik szobába. Ezért küldheted az imáidat, és ezért ennyire erőteljesek, mert az ima már ott van. Te teremted az imát a szívedben, és az ima már ott van. Megteremted az érzést, épp úgy, ahogy a 3 terapeuta a gyógyszermentes kórházban létrehozták az érzést, minthogyha a hölgy már meg lenne gyógyítva. A szívükben a már megtörtént gyógyulás iránti hála, nagyra értékelés érzését érezték. Annak sehova nem kellett elutaznia, már ott volt. A gyógyulás az már a szívükben megtörtént, és a fizikai valóság visszatükrözte azt a gyógyulást. Érthető ez? Ez egy nagyon erőteljes koncepció, nagyon erőteljes. Ez azt jelenti, hogy nagyon ember képes arra, hogy nagyon sok változást tudjon nagyon gyorsan megteremteni ebben a világban. Ha azok az emberek megértik azt a nyelvet, amit a mező felismer, és ezért vagyunk ma itt, mi ma. Hogy éreztek ezzel kapcsolatban? Érthető? Oké, jó. Oké. Ez egy hologram. Ez egy hologram. A mi testeink, az világegyetemünk, azok holografikusak. A hologramban nincs itt és ott. Az már mindenhol ott van. Mindenhol egyszerre történik. Az ősi hagyományok leírják ezt a tapasztalatot.
és ezt hívják nagy spirituális rejtélynek, és a rejtély következőképpen néz ki. Megosztom veletek a rejtélyt az ősi világban, aztán megvizsgáljuk ezt a rejtélyt a tudomány nyelvével, és látni fogjátok, hogy pontosan ugyanazok. Az ősi hagyományok azt állítják, hogy amit te és én csinálunk a mi életünkben, az elindít egy folyamatot a testünkön belül, és ez a folyamat azokkal a teremtő erőkkel kölcsönhatásban van, és hatással van a mi fizikai világunkra. Tehát a nagy spirituális rejtély szerint az, amit mi csinálunk a mi életünkben, hatással van a fizikai világunkra. Ha nem értjük ezt a rejtélyt, miközben megtörténik, akkor azt mondjuk, hogy ez egy csoda. Ha megértjük, akkor nincs csoda. Itt most már technológia. Tehát ez a nagy spirituális rejtély. Tehát nézzük meg, hogy mit állítanak a tudósok a kísérletekben. Másképpen fogalmazzák, de ezt mondják, hogy szív alapú érzés, érzelem megváltoztatja a testünk DNS-ét. Amikor a DNS megváltozik, akkor kvantum hatást hoz létre, ami megváltoztatja a fizikai világunkat, és mi pontosan ugyanezt állítottuk, csak más szavakkal. Ugyanaz. A spirituális hagyomány azt állítja, hogy amit a mi testünkben csinálunk, az hatással van a fizikai világunkra. A tudomány azt állítja, hogy a szív alapú érzés és érzelem, be fogok vezetni egy szót, a szó az összefüggő érzelem. Összefüggő érzelem, és ezt fogjuk használni ebéd után. Ebéd után te és én fel fogjuk fedezni, hogy hogyan teremthetünk összefüggő érzelmeket a mi szívünkben, hogy meggyógyítsuk a testünket, és megváltoztassuk a világunkat. Összefüggő érzelem megváltoztatja a mi fizikai világunkat. És John Wheeler, a Princeton fizikusa azt mondja, hogy mi részt veszünk a világban, és ezt nagyon szeretem ezt a szót. Ez nagyon fontos, mert van egy felelősség, ami ezzel jár, hogy megértsük az isteni mátrix nyelvét. Nem arról van szó, hogy mi irányítjuk a világunkat. Nem arról van szó, hogy manipuláljuk a világunkat. Nem az, hogy mi rákényszerítjük az akaratunkat a világunkra. Mi részt veszünk, mi osztozunk a valóságunk kialakulásában, és mindez a hitünk hatalmán keresztül történik, a hitünk hatalmán keresztül. Szeretnék egy pillanatra váltani, és csak egy pillanatra meg akarok veletek osztani egy projektet, amit Princeton Egyetemen, az Egyesült Államokban végeztek. Egy olyan projekt volt, amit arra terveztek, hogy rájöjjenek, hogy mennyire valós is ez a tudatossági mező, és úgy gondolom, még a tudósokat is, azokat, akik a projekten dolgoztak, is lenyűgözte az eredmény. Lehet, hogy hallottátok ezt, lehet, hogy nem. Ezt a globális tudatossági projektnek hívták. GCP. Valaki hallotta a globális tudatossági projektet? Na, ez elképesztő. Hadd osszam meg veletek, hogy mit történt. A tudósok Princeton Egyetemen felfedezték, hogy bizonyos típusú elektronikai eszközök valójában megváltoztatják működésük módját az emberi tudatosság és a tudatosság változásának jelenlétében. Tehát másképpen fogalmazva, az elektronikus berendezések mérni tudták a tudatosságot. Ez alapján, a felfedezések alapján a Princeton Egyetem épített 40 kis műszert, és az egész bolygón elhelyezték őket, minden kontinensen, amik mérni tudták az emberi tudatosságot, és a mérési eredményeket egy számítógépre elküldték Princeton Egyetemen, hogy a tudósok láthassák az emberi tudatosság változását az egész világon, az idő bármely pillanatában. Például következőt tették. Volt 40 kis műszer,
Az egész világon elhelyezték őket, és mindegyik információt küld egy számítógéphez, Princeton Egyetemre, és azon a számítógépen a nap bármely pillanatában mérni tudják a tudatosságban történő változást a Földön, és a következőre jöttek rá. 2001. szeptember 11-én ez a berendezés működött. És el tudod képzelni, hogy miről árulkodott. Arról, hogy az emberiség tudatossága elképesztően megugrott a skálán. De van valami még érdekesebb, ami történt, és ezért osztom meg veletek meg ezt ma.